2000-ben csóróbbak voltunk, mint valaha. 2001-ben belecsaptunk a lecsóba, vettünk egy házat Törökszent Miklóson, az adósságba szépen belefolytunk. 2002 az ülés éve, általában alkohol volt a vérben, az érettségi éve. 2003 másodjára kisújból kirázom, anyucikám dolgozott reggeltől estig. Nem gondoltam volna, hogy feljutunk Miklóstól Pestig. Az érettségi közben felújítottuk házat, ráköltöttünk ezret, több százat. Aztán gyógymasször tanfolyamra mentem, elvégeztem, majd melózni kezdtem. 2004 a pangás éve, 2005-ben felvettek végre az Orfiba, de a fizetés nem sok volt, 4 órára csak 30 000 volt. Aztán jött a fordulat, 2006-ban az Széchenyi fürdőben munkát kaptam. Elértük a célt, halad a szekér, édesanyucikám, na meg én. Megmutattuk ennek a kibaszott világnak, hogy a jó emberek mindig talpra állnak. Köszönöm Istenem, hogy mutatod az utat. Van, aki megtalálja, van, aki csak utat. És mi megtaláltuk, és haladtunk előre, mint a kibaszott vadló. Betörve, vettünk egy lakást a 9 kertben. Eddig kertes házban laktam, most meg panelben. Hajtjuk a lóvét, reggeltől estig. Az életerős emberek eljutnak eddig. Irigyek vannak, de mi szarunk rájuk. Az irigységbe szakadjon bele a májuk. Csak néztek, hogy ez így lett. De mi egyedül voltunk, és senki nem segített. Csak feszített, keresztbe tenni próbált. De mi kirúgtuk alóla a lócát, és az Isten figyelő szemével nézett minket. Köszönöm Uram, hogy minket segített. Az Ecseri úti templom látszik a konyhából. Megígérem neked, hogy elmegyek egy párszor, és feldobok egy pár imát az égbe. De ha nem kérlek, akkor se ítél érte. Én sem a porból lettem, akár csak a spanom. A szó kimondóval a zenéket nyomatom. Amikor ő reprezentál, én a hangom hallatom. Negatív kritika, leszarom. Elértük a célt, halad a szekér, édesanyucikám, na meg én. Megmutattuk ennek a kibaszott világnak, hogy a jó emberek mindig talpra állnak. Köszönöm Istenem, hogy mutatod az utat. Van, aki megtalálja, van, aki csak utat. És mi megtaláltuk, és haladtunk előre, mint a kibaszott vadló. Betörve, büszke vagyok rá, van is miért nagyon. Szeretetem nagyobb, mint a Michael Jackson vagyon. És ha valaki irigy arra, amit elértünk, az kapja be a faszomat, ilyen a mi létünk. Szarok rájuk egy kibaszott nagy adagot. Úgy szól a mondás, hogy szaralakra szarhatok. 6 év alatt bassz meg, elértünk mi ennyit. Hát meg lakás, ma megtelek, ha már erről ennyit. És ha beüt a krak, és leapad a tárca, felveszem a kesztyűt, és újra harcbatába. A világgal ismét feljutok a csúcsra. Nem tőlem tugába, mint a sok satya kurva. Anyucika meg én, aratunk a színen. Apám meg hadavázon, azon a kurva sinen. Ennyi jutott neki, visszaszállt az átok. Ezért vigyázzatok, hogy sarat kiredobáltok. Elértük a célt, halad a szekér, édesanyucikám, na meg én. Megmutattuk ennek a kibaszott világnak, hogy a jó emberek mindig talpra állnak. Köszönöm Istenem, hogy mutatod az utat. Van, aki megtalálja, van, aki csak utat. És mi megtaláltuk, és haladtunk előre, mint a kibaszott vadló. Betörve,